Halihó srácok, üdv mindenkinek, így Junalma pedig folytatjuk az LMV-k második részét. Vágjunk is bele. Na. Ugrunk is a folytatásra. És felkészülünk az újabb rémületekre. Úgy? Egi. Na. Mint ahogy azt már megszokhattuk. Indulás előtt mentés, mikrofonigazítás, mert az kihagyhatatlan a mikrofon csesztetése. Ugye? Közben a kis mennydörgőt, a magyar mennydörgőt a Harry Potterből mindjárt lelököm az asztalról. Na. De mindegy, rámentünk még egyet. És megyünk tovább. Hello? Valaki? Senki? Meglepődnék, ha valaki akarna pottyantani. Jó? Mi? Light will show you the way. Okay. Tehát onnan lentről jöttünk. Arra valószínűleg nem tudunk menni. Azt már begyűjtöttük. Akkor go. Plusz egy elemünk van még. Jó. Az ott egy sima fény, vagy ilyen Ekkor most visszajöttünk megint ide. Mert voltunk egyszer, nem? Most akkor megint át kéne írnom. This new plot beat would carry me deeper into the story. Nem itt vagyunk most, hanem itt. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Akkor meg sem itt vagyunk, hanem itt. Nem, mert itt innen jöttünk ki. Nem értem. Akkor itt. Station. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. Oké. Tehát ennél nincs még, de ennél is van már. De nem itt vagyunk, akkor oda kéne mennünk. De nézzünk körül. Igen, itt már voltunk. Ide hozott vissza. Ez egész. Mindjárt meglátjuk. Itt vagyunk elvileg. Igen.
The scene had changed. The dark presence. Fuck. Okay. Fuck. Run. Ja, nyomtad be kéne. Hoppá. Oké. Hát én itt mentek egyet. Ha már így visszajöttünk. I couldn't hear the dark presence. It was gone. Jó. Megint valahol máshova kergetett el. Nem, csak egy kicsit vissza. The tunnel was open now. I could get there. Shit. Ajajajaj, egy hátba. Oké. Kellemes ez a látvány amúgy, igen. Nagyon jó. I couldn't hear the dark presence. It was gone. És erre megyek akkor is. Nem valószínűleg azt triggereribe, hogy arra megyek, de itt mi ez? Vonat. Na, akkor futnunk kell előre. Hát bejön a jóság. The tunnel was open now. I could get through. Shit. Fuss weg, fuss! The dark presence. I had seen it before. I remembered now. Was always out there, hunting me. Oké, nem tudom mennyi mindent hagytam el. Mondom, jó sok mindent. Hát azért hagytam el dolgokat. Mindegy. Ja igen, a telefon.
Oké. Aha. Mi az erdő, megtaláltuk a... I had found the murder site. Somehow the victim's heart was the key. Megint itt lesz a... tökös... Igen. Itt van a jó ember. Miért kell ennyire részletesnek lenni? Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? What is this? Who are you? She can hear me. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. I'm making progress, but I'm in danger. The dark presence. Help me. Please, help me. I could sense it. I was closer to home. Had the woman in the vision helped me somehow? Something had changed. Outside. Parliament Tower. Where I had lived with Alice. It was out there. Waiting for me. Okay. New York City. Csávók, ami mindig itt fekszik. Who was writing who? Who was writing this poem? Me? No. Tehát az írója az első szavaknak, nem az utolsó. A fénytől való félelem. És a mégis megjelenő árnyékok. A harmadik szem messze felnyílt végül is. Azt a projekciót. Kivetülése az éjszakában. Ez a pillanat. Hogy írjak. Az íráshoz. Ez a rituálé nem fog tovább segíteni, vagy nem visz tovább valamiben. A barátaid találkozni fognak vele, amikor távol vagy elmész, nem tudom, hogy ez így most hogy értelmesebb. Ott van megint egy echo, egy vízhang. Stepping to the murder site, I'd felt it, hanging in the air. A meaning.
the violent emotion of the act, like a cloud of wrath, the dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something that's soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget, marking you, taking you for a ride, making you crazier. Okay. Megint vissza nem megyünk. Vagy még mélyebbre megyünk, nem tudom. Ez valami másik hely? Aj, nem is kell nagyon a zseblámpa. Not in service. Ja nem, most jöttünk át ezen a kis izén. Ezen a kis izén. Szóval értitek. Igen, itt már voltunk. The station had changed. I was closer now. Tényleg valami másabb. Most nem tudok arra menni. Tehát csak kifelé. Ha csak nem változtatom át. This new plot beat would carry me deeper into the story. Igen, itt van, amit meghallgattunk az előbb. De nem hiszem, hogy akármit is tudnak változtatni. I had to be at the scene, to see and understand it, in order to change it. Visszatok, menjünk fel, valószínűleg. Hol vagyok? Itt vagyok. Itt van valami. Melyik? Itt ebbe az irányba, vagy... Jaj. Nem ez? Igen, ebbe az irányban lesz valami. De mi? Hát ezt már felvettem itt, nem? Vagy tűnik nem? Vagy csak bugol. Vagy van valami más itt még. Ah, oké. A pisztoly szava. Hát akkor megint csak az első. 15% esély. Hogy nem használok el. Nem használok el töltényt, hogyha revolverrel lövök. És akkor elvileg... Hoppa. Még rosszat nyomok. És egy rossz felét nyomom meg. Igen, ez itt eltűnt. Menjünk fel. Ja, ti nem látjátok, de
Akkor menjünk még egy kicsit feljebb. Tehát 3 fényem van. Tehát akkor oda kell mennünk a plázához. Parliament Tower. Our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. Itt van jó pár dolog, amit elhagytam. Amiket meg lehetne nézni. Bocsánat. A stúdiónál is van valami. Végül is megnézhetjük őket gyorsan. Aha. A másik irányban van 2. Pont a hátam mögött. Igaz? Igen. Nézzük, milyen messze kell futnunk. Még egy kicsikét. Itt, valahol. Hát, hogy ki kéne... Na srácok, ha nem találjuk meg őket, akkor végül is tovább megyünk, csak... Ezt azért kíváncsi vagyok, hogy mit jelez itt egyáltalán. Talán ott fent. De nem hinnem, mert... Oda fel se tudok menni. És az pont... Hát nem pont itt. Már itt mutat még egy 3 szöget a kérdőjelet is. Fel kéne másznom. Nem hiszem, hogy fel lehet mászni, úgyhogy... Csak nem tudom valahogy lőni a... Nem. Itt a... Koffer. Ó! Azt miért nem lehet elvinni? Legyen, hogy is van a 3 szögényen. Vakító gránát. Ide rakjuk.
Jó, akkor a háromszöget megtalál. Már megint háromszög. A kérdőjel megvan. A ládás kérdőjel. Az viszont nincs. Ja, mert hogy bejebb van. Jóval bejebb van, mint hogy... De hol? Hát elvileg majdnem... Hát az egy kicsit... Mégis csak ott van fent. Vagy... Remélem nem szól meg megint. Nem szólalt meg, jól van. Tehát ezek már megint megjöttek. Ezt már lenyúltam, nem ő volt. Ő sem. Bakker egyikőjük sem volt. Ja, hogy ott, aki megyek. Inkább most cseréljük ki. Megint a pisztoly. Nagy fejlesztések lesznek itt a pisztolyra. Akkor már toljuk fel az utcsót is. Fullon van a pisztoly. Igen, ez volt az. És itt van ő. Hát ide kéne mennünk. De hogyan? Várjál. Az, hogy az utcán kéne végig mennünk. Úgy néz ki. Igen, az utcán. Még az... Nem ez. Nem erre. Nem erre. Több mint valószínű, igen. Hát akkor ide bemegyünk. Akkor lépcsőzzünk föl. Igen. És akkor elvileg lesz majd még egy lépcső.
harcok. A harc. Úgy. 25%-kal növeli az utolsó tölténynek az erejét, és hát a sebzését a revolvernek. A revolver tárban lévő utolsó tölténynek. Akkor ez is megvan? Igen, ez is megvan. Akkor még van ez a másik kettő. És folytathatjuk is a történetet. Na nézzük, innen és egészen a másik utca végéig el kell futni. Na szóval. Nézzük, elvileg eddig el kell futnunk. Vagy még tovább. Tovább le kell futnunk ennek az utcának a végére. Jó. Akkor fussunk le. Jó, megölték a Casey-t. Na, valaki? Na, elvileg az utca végén lesz. Aha. Ott már jelzés. Ide be. Hát nem, de... Legalábbis a térkép szerint nem. A javítás. Javulás szava. És hát a feljavítás. 15%-os maximumos életerő. Növelés. %50. Tehát a felét a teljes életerőnek visszatöltünk, amikor találunk egy új ilyen szót. Ez gyorsan megvolt. Már csak a talkshow van, aztán mehetünk is tovább.
ez jön utánam, de hát most... Arra. Sehol senki. Na. Itt nem megyünk az úton. A kereszteződésig, igen. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Sok. Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. I... That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. Well, we would be if you would answer my damn questions. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower? To make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will come... Wait, hello? Okay. Na, ez pont a másik oldalt van ez a jóság, ami nekünk kell. Négy. Igen, közeledünk erre. Ennél tovább nem is fogok tudni menni, nem? És hol van a... Ja, túlmentem. Ott a nyíl. Akkor növeszünk egy kis életet. Elvileg megnőtt, igen, az életünk. És akkor... Elvileg a mapot kitisztáztuk, igen, most irány a pláza. Itt van. Még egy visszhang. The writer. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Na, Len. A végén kiderül, hogy még sincs olyan nagy biztonságban. Az lesz a mi liftünk. Ez nem kell itt. Na nézzük, a plázában van valami.
toronyban. Igen, nyomjak egy... Nyomok, oké. Most nem értem meg. Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. Oké. Nem lehet valamit csinálni a kamerával. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! Alice. Válasz kell fényképeket a kiállítási pószterhez. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? És nem kell látok itt. Alice's video camera. No memory card inside. Ja, meg kell találni a kártyát. Igen. Tehát videó és dokumentáció. Több képernyőn végül is. És a fekete helyekre fókuszálni. Aha. Első rész. Itt a kártya. Part 1. What was Alice working on? Oké. Megvan, amit kerestünk. Lássuk meg, mi van a kártyán. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me.
Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do, too, sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmares caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Na. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? Mindjárt megyünk tovább. Na. Elviszünk még. Oké. Amúgy az egész ment ott piciben ott a kamerán is. Látjátok? Ugyanúgy villog, meg változik a kép. Na. És mit kéne csinálnunk? Nem láttam. Ja, Elise-t kell megtalálni. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story had brought me here, brought me nowhere. Looped me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing it.
Hunting chapter megvolt. Tovább. Oké, itt van egy mentés, ha jól látom. Other side. Aha. És visszatérünk ide? Okay, let's recap what you've told us so far, Ellen. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. Yeah. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time it... This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the Dark Place, make all this shit go away. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Mm-hmm. Mr. Wake, Alan, we've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the Dark Place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. It's insane. And there's so much of it. Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch.
I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Akkor kezdjük meg a profilozást. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's hunting Wake. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Oké. Javasd a profil. Wake just gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Right. Oké. Ne nézzük a többit. Itt még mindig van valami. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Ide? Nem. Akkor ide. Ez megint nyitott. Akkor itt ideig most meg itt leszünk. A profilozásnál. Megnézem, mindegyiket csak így ide kell rakosgatnunk. Jó, akkor felépítjük újra az egészet. Ez jön meg ide? Nem. Nope. That's it. Nem ide? Doesn't make sense. Egyik sem. Menjen kicsit vissza.
Nah. Lassan meg vagyunk. Ahogy ez nyitott egy teljesen újat. Hát lassan már meg leszünk. Ezzel a mapával. Keep trying. Hát azt csinálom, bakker. Nem. Jaj. De ezt kell valahol beillesztenünk. De hova? Ide. Egyelőre. Na. Itt talán egyszerűbb lesz. Igen. Ja. Megvan a profilozás is. Okay, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the Cult of the Tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Okay. The Cult of the Tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all this. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Oké, most választhatunk a két történet között, hogy akarjuk őket játszani. Ott bent a vödörnél. Na, srácok, én ennyi voltam mára. Köszönöm a figyelmeteket, ha amennyiben tetszett, dobjatok egy lájkot, hisz ez nekem egy hatalmas visszajelzés. És amennyiben szeretnétek csatlakozni a kis rókacsaládunkhoz, ott a feliratkozáskom, azzal megtehetitek, és nyomjátok be a csengőt is, hogy nem maradjatok le a további tartalmakról. Foxy nevében is köszönöm a figyelmeteket, én még mindig Juna voltam, legyen csodálatosan szép napotok, sziasztok!